Sebi? Hát tud ráni, Sebi. Finom. Nem megy? Ott jössz innen a vonat. Jön, nem, vonat nem jön. Sebi, segítsek? Ott jön a sínen, vonattam az Sebi, egyik, kész? meg a sárga villamos. Sebi, ott van villamos, nézd, ott arra. Kék busz. Sebi, Nem jön le a fogadról? hát csinálja meg neked, könyörgöm. Sebi, utolsó? Fontos látni valóan. Na, hagyjad már. Csak segítettem még. Na, most meg a másik oldalra ragadtam. Na, fényképezem? Nem jön le a fogadról magam. Segíts már neki. Majd szedd ki neki, mert most megyünk. Ott a busz. Itt a villamos. Jaj, ott a villamos. Minomot. Ez minomot. Ez Egy villamos. villamot. Minomot. Ez villamos. Villamot. Busz! Kék busz! Na, megetted? Teszi mit? Elfogyott. Te ott. De elfogyott az utolsó is, ezt mondtad. Én még tudok adni, adjuk, Sebi?